Köszöntelek újra, kedves nézőim, kedves hallgatóim a csatornámon. Folytatjuk egy újabb résszel Erdély történetét. Egyértelmű, hogy ez a történet nem túlságosan részletes, inkább a fontosabb történéseket próbálja elmagyarázni és próbálja visszaadni. Ez már a sokadik rész. A mai az erdélyi nemzetiségekről és a politikai életről szól, a közeledve az 1900-as évekhez. Nevem Szántó András, és folytassuk is az erdélyi történetét. Tehát a magyar kormányzat a nemzetiségekkel való bánásmód legfőbb eszközének a liberális törvényeket tekintette, mint amilyen volt a nemzetiségi törvény. Később a népiskolai törvény és más törvények. Az idők folyamán viszont ezt a liberális politikát egyre inkább felváltotta egy olyan gyakorlat, amelynek fő célja a nemzetiségek elmagyarosítása volt. Ebben szerepet játszottak olyan törvények, mint az, amely 1879-től minden iskolában kötelezővé tette a magyar nyelv tanítását. Később Bánffy Dezső miniszterelnöksége idején, aki 1895 és 1899 volt miniszter, egy sor további magyarosító törvényt vezettek be, amelyek kiváltották a nemzetiségek ellenállását és tiltakozását. Például olyan dolgokban, mint a családnevek és a helységnevek magyarosításáról szóló törvények. A kormányzat másik eszköze a nemzetiségi politikusok és sajtó megfékezésére a politikai és a sajtóperek voltak, amelyek során sajtóvétségek miatt pénzbírságra vagy éppen fogházbüntetésre ítélték a sajtótörvény ellen vétőket. Az is az igazsághoz tartozik, hogy az erdélyi és a magyarországi nemzetiségek egy része nyíltan elutasította a fennálló politikai rendszert, s saját nemzeti állama létrehozására törekedett. A szászok lojálisak voltak a magyar állammal szemben, és az 1881-es politikai programjukban végleg törölték a szászok autonómiájának helyreállítására vonatkozó követelést. A magyar miniszterek és miniszterelnökök közül többen is folytattak párbeszédet a szász vezetőkkel. Ezek eredményeként a szászok újabb programja, ez 1890-ből származik, megerősíti, hogy a szászoknak a kiegyezést elfogadják, de megkövetelik, hogy a magyar állam jogállammá váljon, és a magyar nemzetiségi törvényt csupán a nem magyarok által követelhető jogok minimumának tartja. A szász képviselők többnyire a mindenkori magyar kormánypártot és kormányt támogatják. Kivételte téren csak a Bánffy kormány jelentett. Ezzel ellentétben a románok alkották Erdély legnagyobb számú etnikumát, és ugyanakkor egész Magyarország legnagyobb nemzeti kisebbségét is. Míg az úgynevezett belső erdélyi románok évtizedekig a passzivizmus taktikáját választották, tiltakozásul a kiegyezés és az unió ellen, addig a bánsági, bihari és a máramarosi románok a politikai aktivizmus útját választották, részt vettek a parlamenti választásokon, és
képviselőket juttattak a Magyar Országgyűlésbe. 1881-ben megalakult az Egységes Román Nemzeti Párt, amelyet gyengítette az aktivisták és a passzivisták közötti küzdelem. A románok a magyarországi politikai harc mellett nem ritkán a külföldön folyó propagandakampányt választották, hogy az európai közvéleményt megnyerjék nemzeti ügyüknek. Az is előfordult, hogy a vélt vagy valós nemzetiségi üldöztetés előtt a Kárpátokon túlra, vagyis Romániába távoztak, emigráltak. Romániában is egyre többet gondoltak a határon túli románokra, előbb egy úgynevezett Kárpátok nevű egyesületet hoztak létre a támogatásukra, utóbb pedig az összes románok kulturális egységének ligája néven hoztak létre egyesületet, amely fő feladatának a külföldi románok támogatását tűzte ki célul. Az erdélyi románok nemzeti aktivizálásában szerepet játszott az újonnan induló lapjuk, az úgynevezett Tribuna is, amely a mérsékelt, tehát az uniót elfogadó románok ellen is fellépett, és hangnemével maga oldalára állította a román közvéleményt. Ennek a lapnak főszerkesztője Jan Slavics a lap első számában hitet tesz amellett, hogy a román kérdést állandóan feszegetni kell. Idézem Szlávicstól. Tehát idézet következik. Nem vizsgáljuk most, vajon megalapozott-e vagy sem a románok elégedetlensége. Elegendő, hogy ez letagadhatatlanul létezik, mint valami elementáris kalamitás. Az idézet vége. Vagyis nem az a lényeg, hogy a probléma hogyan orvosolható, hanem olyaná kell tenni, amit nem lehet a mederben tartani. Nem sokkal később a lap főszerkesztője tovább megy. Idézem. Ha a magyar államban a román etnikum megerősítése nem lehetséges, akkor nem marad részünkre más szabadulás, mint egy ilyen magyar állam felszámolása. És harc ennek felszámolásáért. A magyar etnikum ellenségeivel való szövetkezés, mint szerves szükség jelenik meg számunkra. És ha valaki számára nem világos, meddig is akarnak elmenni, akkor Szlávics a továbbiakban kimondja azt is. Idézem. Nehéz a románokat meggyőzni, hogy nékik nem szabad Erdélynek, ugyancsak a pragmatika szankció és a magyarok akarata ellenére valamely más országgal való egyesítésre törekedniük. Idézet vége. Nyilvánvaló, hogy Romániával való egyesítésre gondol, sőt, terveket is szőnek azokban az években, például a már említett Budapesti Kárpátok Egyesület román nemzeti felkelést akar kirobbantani Erdélyben. Orosz támogatással. Bár ennek belpolitikai esélyei kedvezőtlenek voltak. Nem tettek le egyes szűk csoportok az ilyen radikális megtorlásról sem. Zárójelben megjegyzem, hogy bármelyik történelmi szöveget olvasod, a román szabadságharc, az erdélyi románok jogaiért, bármit olvasol, lényegében nem kell más csinálj, csak a román szót helyettesítsd a magyarral, és a cél ugyanaz, a kérelmek ugyanazok, mint a ma élő erdélyi magyarok be nem tartott, meg nem adott jogai.
így egyszerű. Tehát azok, akik az erdélyi magyarságot képviselik, akik az erdélyi magyarság jogaiért küzdenek, nincs más dolguk, mint elővegyék ezeket a levéltárakban meglevő történelemkönyvekben felelhető szövegeket, és helyenként a Romániát kicserélni Magyarországra, és a Magyarországot, a magyar népet, vagyis a román népet helyenként kicserélni erdélyi magyar népre. És vonalban vagyunk, semmi más nem kell tenni. Úgyhogy munkára fel, hölgyeim és uraim. Idézet, vagyis a zárójel bezárva. Tovább menve lássuk, hogy mi is volt az úgynevezett replika és a memorandum ügy. 1891-ben romániai egyetemisták a Kulturális Liga támogatásával egy olyan röpiratot adtak ki, amelyet a nyugat-európai ifjúságnak szántak. Ezért több nyelven kiadták és terjesztették Európában. A röpirat, más néven emlékirat, felsorolta a magyarországi románok történelmi sérelmeit. Erre reagálásként a magyar egyetemisták készítettek feleletet. És az erre adott viszonválaszt egy erdélyi román egyetemista, Aurel C. Popovics készített, akit izgatás vágyával a hatóságok elítéltek, de ő külföldre menekült. A vita külföldi vízhangjával meg volt elégedve az erdélyi román nemzeti mozgalom vezetése, és elhatározták egy emlékirat, úgynevezett memorandum előterjesztését. A megfogalmazott emlékiratot az osztrák császárnak címezték, ez összefoglalta a románok sérelmeit, kétségbe vonta az uniót, a nemzetiségi törvényt és sok más egyéb dolgot. A memorandumot 300 fős küldöttség vitte el Bécsbe, de a császár nem volt hajlandó őket fogadni. Ezért az uralkodó kabinetfőnökénél hagytak egy példányt, és visszatértek Erdélybe. Az ott hagyott példányt a román nemzeti mozgalom vezetőjének, Tordai Lakszimére küldték vissza, azzal az indoklással, hogy az aláíróknak nincs joguk arra, hogy a magyarországi románok, akiknek akkor a számuk több mint 2,5 millió lehetett, tehát a magyarországi románok nevében beszéljenek. A memorandum kudarcot vallott, de nem múlt el teljesen nyomtalanul, mert nyomtatásban kiterjesztették Erdélyben és külföldön is. Emiatt a hatóságok izgatás vágyával bíróság elé állították a román nemzeti mozgalom vezérkarát, a szervezőket. A per Kolozsváron folyt, nagy sajtóvízhang mellett, és a vádlottak mozgósították az erdélyi román, a romániai és a nemzetközi közvéleményt. Az egyszerű sajtóperből a vádlottak igyekeztek politikai ügyet, vagyis pert csinálni. S védőbeszédében a román nemzeti mozgalom vezetője, Ioan Ráciu, egyenesen arról beszélt, hogy őket a román nép küldte Bécsbe lábbal tiport jogaik érdekében, s hogy a per, idézem, a magyar nemzet és a román nemzet évszázados pere. Sőt, amiről ebben a perben szó van, a román nép elnyomatással fenyegetett léte, hite és nyelve. Ezért a perbe fogottak nem is vádlottnak tekintik magukat, hanem inkább vádlóknak. Idézet vége. A világ
a világ közvéleményére appellál, elítélésük esetén, hogy az bélyegezze meg a magyarokat. A kívánt hatást el is érték. A vádlottak többségét fogházbüntetésre ítélték, de alig egy évvel később uralkodói kegyelemmel szabadultak. A magyar politikai vezetés ismét csak jogi, bírósági ügynek tekintette a problémát, és nem folytatott a románokhoz hasonló külföldi propagandát a saját álláspontja ismertetésére. Ellenkezőleg úgy vélték, hogy ha reagálnának, külföldön is ismertetni akarnák a kormány álláspontját, akkor növelnék a román tiltakozások jelentőségét. A belügyminiszter a memorandum per után hiába tiltotta be a Román Nemzeti Pártot, az folytatta tevékenységét, sőt 1895-ben a magyarországi szerb, szlovák és román nemzetiségi politikusok egységes fellépéssel próbáltak eredményeket elérni. Egész 1905-ig az erdélyi román nemzeti mozgalom a passzivizmus mellett volt. Ettől az évtől viszont részt vettek a parlamenti választásokon, és több-kevesebb képviselőt be is juttattak az ország gyűlésbe. Programjukban nem tettek le az Erdély autonómiájának visszaszerzéséről, a román nyelv használatáról, a közéletben és a közigazgatási átszervezésről etnikai alapon. A nemzetiségeknek újabb alkalmat ad ellenszenvük kifejezésére az Apponyi Albert népiskolai törvénye, amely azt a célt szolgálja, hogy a nem magyar nemzetiségű gyerekek is az ellemi osztályok elvégzése után szóban és írásban tudják kifejezni magukat magyarul. A törvény nagy neheztelést szül, és nem is éri el az eredményt, mert többen élő nemzetiségek jelentős része nem is tud, és nem is tanul meg magyarul. A nemzetiségek ismét Bécsben keresnek maguknak támogatót. Megnyerik a trónörököst, Ferenc Ferdinándot, aki biztatja is őket. Aurel Popovics, a replika ügy egyik vádlottja, el is készített tervezetet. Nagy Ausztria Egyesült Államok címmel, és amelynek vannak támogatói Bécsben és Bukarestben, de még Erdélyben is. Az 1900-as években Tisza Istvánnak többször próbálkozott a románokkal való megegyezésre, de az új aktivista mozgalom radikalizmusa miatt eredménytelenül, mert a románok vagy Bécsből, de egyre inkább Bukaresttől várták a megoldást, nem pedig a fővárosból, Budapestről. A mai rész rövid összefoglalója az volna, hogy a magyar kormányzat a nemzetiségi kérdést liberális módon próbálta kezelni, és mivel nem ért el kielégítő eredményt, persze ebben kivétel volt a szászok, mert a szászokkal elért egy kielégítő eredményt, a többi etnikumok igencsak radikálisan léptek fel. A kormányzat az igazságszolgáltatást vette igénybe az engedetlenkedőkkel szemben. Az egyik nemzet nacionalizmusra gerjesztette, fokozta a másikét, türelmetlenséggel szemben türelmetlen és ideges volt a válasz is. A román nemzeti mozgalom a passzivista magatartást választotta, s minden alkalmat kihasznált sérelmének kihangsúlyozására. És akcióit, az úgynevezett replika vagy memorandum nemzeti sérelmeinek eltúlzásával külföldi, nyugati és romániai szimpatia szerzésre igyekezett fordítani. 1900 után visszatértek a politikai aktivizmushoz.
de vagy Bécs, vagy egyre inkább Bukarest irányába keresték a választ a problémájukra. Most az akkori, vagyis a későbbi magyar miniszterelnök Bethlen István 1907-es parlamenti szolnoklatát olvasom fel, amiben felhívta a figyelmet a román nemzeti mozgalom irányváltására. Míg 1868 előtt a románok nyelvi, kulturális, politikai és gazdasági követelései még nem vitatták a magyar állam létjogosultságát, viszont Románia megalakulása után már a magyar állam egységét fenyegették követeléseikkel. Tehát ezt mondta Bethlen István, idézem. Ma a nemzetiségi kérdésnek olyan állapotával állunk szemben, amely az országra nézve legnagyobb veszélyt rejt magában. Mert a magyar haza csökkent a romániaink szemében, amellett az államkép mellett, amelyet a független Románia tárt eléjük, ahol a nemzeteknek nem kell megelégedni a jogok egy részletével, hanem ahol megvan a jogok teljessége. Sőt, ennél több. A hatalom teljessége is. Idézet vége. A román nemzeti mozgalom arra törekszik, újabb idézet, hogy az ország keleti részében először társadalmilag, aztán katonailag, és ha lehet nyelvileg is egy egységes területet alkosson. Hogy ezután egy kedvező alkalomkor a független román királysággal veszély nélkül egyesíthető legyen. Tehát, mint mondtam, idézet végeit, mint mondtam, 1907. április 10-én hangzott el ez a Bethlen István parlamenti szolnoklatában, és amint sajnos tudjuk a következményeket, hogy hová vezetett az az apátia és tehetetlenség, amit akkor a magyar kormány képtelen volt meglépni. Köszönöm a mai részt is, hogy figyeltétek. A következő részben Erdély helyzetét próbáljuk górcső alá venni az első világháború fényében. Köszönöm a figyelmeteket, várlak a következő résszel is. Sziasztok, a viszontlátásra, viszont hallásra.